Sziasztok! Mint látjátok, gyönyörű napunk van, de ne csapjon ez be senkit, ugyanis október közepénél tartunk. A diótermés szépen szárad, itt mutatok egy képet róla. Nem lett sok, szerintem egy 10, maximum 15 kg, nem mértem meg. Ez az elmúlt év, meg az előző év is igazából a kísérletezéssel telt, hogy mit tudunk tenni a dióburok légy ellen, és úgy látszik, hogy működik, ugyanis az éven már nem volt dióburok légy nyűvel fertőzött dióm. Most pedig mit fogunk csinálni? A diósoroknak jobb és bal oldalát először egy talajlazítóval végigmegyek, utána pedig talajmarózom. Aki nem ismerni a talajmarót, az majd megfogja, ha megnézi a videót. Előzőleg annyit, hogy ez egy rotációs kapa jellegű szerszám, csak egy kicsit szélesebb. Na nézzük. Ez pedig lenne a talajlazító, ami egy 3 ágú, igazából a földbe leeresztett 15-20-25 cm mélyen, attól függ, hogy mennyire kötött a talaj. Most szerencsére esett úgy, hogy puhább lesz. Mint látjátok, jó rozsdás, ez szépen fel fog fényesedni a munka végére. Na menjünk, csináljuk!
rotálással. Ezért elkezdjük a rotálást. Nagyon szemfülesnek nem kell lenni, hogy valaki észrevegye, hogy kicsit megváltozott az időjárás. Igen, egy hosszabb idő eltelt ezúttal. Volt egy kis műszaki problémám, arról rögtön majd beszélek, mutatom. Valamint engem is elkapott a nagy delta vírus. Erről is majd beszélek. Nos, mint említettem, volt egy kis műszaki problémám, mégpedig az, hogy a traktornak a felem vonó szemét átalakítottam ilyen gyors felvevősre. Ide kerül egy golyó. Na most azzal nem számoltam, hogy ennél az eszköznél, ha ide teszem a golyót, akkor ettől, az anyától nem bírom felvenni. Úgyhogy esztergáltatnom kellett egy ilyet, mégpedig úgy, hogy itt volt egy 3 centis túlnyúlás, és utána kezdődött ez a csaprész. Na és ez készült helyette. Itt látjátok azt a 3 centis részt, amit mondtam. És mivel ez ide bemegy, ugye itt le van marva azért, hogy majd a meghúzásnál a túloldalon itt felfeküdjön, és a túloldalon, amikor meghúzom, akkor ne forogjon el. Tehát ez ide bemegy, ide kerül majd a golyó, és akkor nagyon szépen elférek ettől. Na szereljük ezt össze, jó? Szóval a vázolt probléma miatt kellett egy ilyen csapot esztergáltatnom. Köszi, Ati. Igazából egy hideg barnitás kékítés van rajta, ami inkább esztétikai, mint bármifajta funkciója legyen. Ezt csináltam meg. Na rakjuk össze, jó? Szépen illesztett. Magyar ember kedvenc szerszám a kalapács. Ilyen biztonsági anya van rajta, ugye ez a műanyag peremes. Ennek ellenére azért én teszek rá menetrögzítőt. Ide a tövébe egy kicsi hagy menjen. Már ha jönne. Lehet be van fagyva, mert 5 fok van, nem jött rá. Jó, ide rakjuk, mert a másik oldalra úgy is kell. Nem áll meg. Egy rugós alátét. És mehet az anya. Szóval ígértem, hogy beszélek majd erről a koronavírusról. Hát október 25-én kapott el engem. Igazából semmilyen tünetem nem volt, annyi, hogy nem voltam annyira éhes. Erre az asszony azt mondta, hogy csináljunk egy tesztet, egy ilyen otthoni tesztet. Hát jó, beleköptem, és jó, meghúzzuk, és azonnal kivillant a jackpot, úgyhogy felhívtam a telefonszámot, amit fel kell, hivatalos PCR-teszt, és az is természetesen pozitív lett, úgyhogy azonnal beraktak 2 hét karanténba. Továbbra se volt semmilyen tünetem, elment az ízlés meg a szaglás annyi, az egy 3-4 nap után visszajött, úgyhogy mondhatom azt, hogy ezt a rendkívül fertőző és nagyon veszélyes delta variánst minden további nélkül vészeltem át, és a kérdéseket megelőzve nem vagyok oltva. Tehát vagy valaki hazudik, vagy valakinek nekem ennyire jó az immunrendszerem, csak az ebben az érdekes, és most itt biztos sokan fel fognak háborodni, hogy az én környezetemben mindenki körülbelül így vészelte át. Az egész család elkapta, 4-en vagyunk, 2 gyerek, kicsik, az asszony, körülbelül mindenkinek ennyi problémája volt, úgyhogy szerencsénk volt, mondjuk így. Na, ez az oldal kész van, menjünk a másikra. És akkor a másik oldal, menetrögzítőt rátettem, hát ez egy kicsit ki van szopósodva ez az oldal, de mindegy, majd az anya megfogja. Tehát az előzőeken, amit elmondtam, meg lehet sértődni, fel lehet háborodni, lehet sok mindent csinálni. A saját videómban hadd mondjam már el a saját tapasztalatomat. És ha valakinek ez nem tetszik, akkor nem tetszik. Meg kell iratkozni. Na, meghúzzuk. Aha, itt valamiért a menet egy kicsit passzosabb. Meg szerintem, hogy leszettem, az anyának a fejét is egy kicsit eltaknyoltam. Na, megcsinálom ezt. És akkor szépen mehet rá a golyó és a biztosító. Így. És mint látjátok, most már el fog férni a felvevő ettől az anyától. Ez az anya egyébként ez köti össze, meg merevíti ki az egészet. Na, menjünk a másik oldalra. Ott is feldobjuk. Így.
akkor menetkészen, összerakva, beállítva, és ezek is tök jól állnak. Nem tudom, mondtam-e, bár biztos mondtam, mert udvarias gyerek vagyok, hogy köszi Ati, szépen áll. Na hajrá, nyomjuk meg! Közben lemerültem, úgyhogy vissza kellett mennem egy tartalékaksért. Szóval körülbelül ilyen munkát végez. Hát ha valaki megkérdezi azt, hogy egyébként minek csinálom ezt, akkor azt mondom, hogy nagyon unatkozok. De egy picit talán azért, mert a talajlazítása egy kicsit mélyebbre is be tud jutni majd a csapadék, mert eléggé kevés csapadék van mostanában, és mivel a talajlazítás talán elég hantos marad a felület, ezért kell rajta végigmennem ezzel a rotával. De valószínű utoljára megyek. Ilyen felületet csinál egyébként, szép. Annak ellenére, hogy fű, kemény föld, meg minden. Szédítő, úgyhogy van időm megnézni a fákat, mert mindegyik mellett elmegyek úgyis jobbról-balról. Hát ez nem egy haladós munka, ez van. Egyébként tényleg arra jó, hogy a fa mellett relatív lassan mész el. Évközben is gondol rá az ember, hogy el kéne menni azt megnézni a fákat, csak hát olyankor nem megy. Legalábbis nekem nem megy. Kimarad. Ilyenkor viszont szépen el lehet menni, fa mellett jobbról-balról, idő úgy is van, és megnézem azt, hogy mi van vele. Az előbb ott fent, az egyik nagy fának a törzsében találtam megint egy farontóbogárnak a járatát. A bogarat nem találtam meg, próbáltam utána dugni egy drótot, de hát egy 10-15 cm után így valamiben megakad, és a drót egyszerűen nem megy tovább, csak összesodródik bent. Úgyhogy ilyenkor ilyen sebkezelővel, ezzel a gyantás anyaggal jól benyomom, belenyomok egy gajjat a járatba, hát hátra segít rajta. Mivel a kemotok valahol lent van konténer környékén, úgyhogy ez jutott most. Hát az idő az nem kedvez, de legalább nincs meleg. Nem tudom, mondtam-e, de november közepe van. Ugye az előző munkafolyamat a talajlazítás volt, ott elmondtam, hogy hanyadika van. Már most nem emlékszem rá, mert mondom, jó régen volt. Volt ez a kis műszaki probléma, meg mondjuk azt, hogy egészségügyi, ami teszt nélkül semmilyen problémát nem jelentett volna. De nem is akarok ebbe a témába még egyszer belemenni, mert azt látom az interneten, meg mindenhol, hogy eléggé felkavarja az embereket, és inkább hitkérdés ez, mint tényleg tudományos. De hát honnan is lenne tudományos? Hát az emberek nem kapnak információt. Elhiszik azt, ami ömlik a médiából, ami valakinek biztos jó, természetesen valakinek meg nem. Hogy itt ki az, akinek jó, meg ki az, akinek nem, azt majd az idő el fogja dönteni. Én
nagyon remélem, hogy senkinek semmi baja nem lesz, se a koronától, se attól, hogy nem adatja be az oltást, se attól, hogy beadatja. Na de tényleg hagyjuk ezt a témát. Ott van az a sor, már készen van, elég szép. Ilyen lesz a többi is, csak elég lassan, tehát látjátok, hogy lassan haladunk. 4x4-be kell raknom, mert különben nem is megy. Hát a víz az nem nagyon emelkedik, üzemanyagot kell után tölteni, de azt hoztam. Itt van a hátsó kihajtás, az 3-asban van. Egy ilyen jó 1600-as fordulaton megyünk. A traktornak kényelmes. Nekem is még nem fázik a seggem. Ugye igazából ez a rotátor is földeken használják itt a japánok, ahol el lehet meríteni, és sokkal kisebb ellenállása van a talajnak, vagyis hát inkább sárnak ott, mint itt. Ugye erre felénk pedig egy jó szántott talajra nagyon jó lenne, csak hát itt én nem szántottam meg, csak ezzel a talajlazítóval mentem rá, és mivel eltelt egy, hát körülbelül egy hónapot satszolok, jó be is tömörödött, meg füves is lett. Ott látszik egyébként egy jó nagy fan, tehát így kifordítja, és mivel jövőre ugyanúgy szeretnék füvet írni, ezt nem hagyhatom így. Nagyjából szépen szétveri a hantokat. Hát nem mondom, hogy egy planírozott felületet ad, de jobb, mint a semmi. De jövőre ezt már ki fogom hagyni. Egyébként is azt tartja a hagyomány, hogy Márton napon, vagy Márton nap után igazából befejeződik a mezőgazdasági munka, és hagyjuk a természetet is pihenni, na meg a parasztot is. Valamint ugye a hagyományhoz tartozik ez a Márton napkor, hogy ilyenkor kocintanak először a új borból. Borom az nincsen. Majd iszok sör. Na jó van, csináljuk, mert hiába pofázok, attól nem haladunk. Mondjuk hátrébb se vagyunk. Na hát az előbb pont arról beszéltem, hogy jó lassan el tudunk menni a fák mellett, és át tudjuk nézni. Erre itt fenn a legtetőn, tehát én vagyok így 2 méter, ez a fa meg ott van fenn, tehát egy szép fa. Itt ilyen mellmagasságban körülbelül ilyen. És megnézzük, ez az, amiről beszéltem. Tehát látjátok, itt van ez a rohadék, folyik a nedvesség ki a lyukból, és keresek egy valami botfélét. Itt erre megy el a járat. Szerencsétlen fának, természetesen a legalján 40 centire vagy 50 talajtól. Na, akkor megmutatom, mit csinálok vele. Na, van nekem ez a, hát sebbalzsamnak írja a német, ilyen sebkezelő, ilyen ecsetes a vége. Ugye ebből nyomok ide, így, egyelőre ezt ide is teszem. Még az a nagy gond, hogy a hideg miatt ez se úgy viselkedik, mint kéne. De megkeresem ezt a kis pálcikámat, és akkor hol a lyuk? Na jó, keressük meg a lukat, nincs meg. Itt van. Megvan a luk, és akkor ezt így tekerve megpróbálom így bele tuszkolni. Csak hát olyan szinten jön belőle a nedvesség,
a fának a nedve, vagy úgy látom, hogy kimossa. Na de kimoshatja, én akkor is kibaszok vele. Megfogom, és ezt amennyire tudom betolom, és ezt itt szépen hermetikusan, légmentesen megpróbálom lezárni. És most bízok benne, hogy a hideg miatt ez nem lesz annyira képlékeny, és így is marad, amíg be nem szárad. Na, szóval így hagyom. Itt van a másik fa is egyébként, pont fönt vagyok, ezt megmutatom. Ezt csináltam az előbb. Ugyanaz. Hát látszik, hogy milyen a fa, és ez a rohadék ott szépen. Ugye ebből a folyásból viszonylag messzebbről is észre lehet venni ezt a kártételt, de hát ennyit csináltam. Dögöljön meg. Na, menjünk tovább. Na, közben itt vagyok egy nagy polyafánál. A szentesi rózsa. A nagyobb gond az, hogy megrágta a nyúl. Úgyhogy teszek rá egy ilyen hálót. Legalább ne rágja meg. Így né. Na gyere, most rág meg. Ez is megvan. Még sincs este. Elvileg készen vagyunk az őszre mindennel. Egyedül egy lemosópermetezést fogok még csinálni, ha egy kicsit szárazabb lesz az idő, mert az a baj, hogy most a köttől a fára ki vannak csapódva a harmadcseppek, úgyhogy ennek itt sok értelme nem lenne. Megvárom, még egy kicsit szárazabb lesz az idő, és akkor megcsinálom. Utána pedig elvileg pihi, vagyis hát a gépek karbantartása, meg ilyen tipikus téli dolgok. Na, ez ennyi lett volna mára. Sziasztok!